Üdvözlök mindenkit a Rövid Történetek magyarul tanulóknak podcast első epizódjában. Ez a sorozat azoknak a magyarul tanulóknak készül, akik a magyar nyelvtudásukat történeteken keresztül szeretnék fejleszteni, és ehhez az úgynevezett Comprehensive Input módszert szeretnék alkalmazni, vagyis olyan történeteket szeretnének hallani és olvasni, amiket könnyen meg tudnak érteni. Minden epizód teljes szövegét megtalálhatjátok a honlapunkon, hogy ne csak hallgatni, de olvasni is tudjátok a történeteket. A sorozatban az A2 szinttől egészen a C1-es szintig találhattok majd történeteket. Ebben a sorozatban elsősorban olyan történeteket szeretnénk feldolgozni, amik a magyarsághoz köthetők, hogy egyben megismerkedjetek a magyarok történelmével, kultúrájával, szokásaival és persze a nyelvvel. Ha érdekel titeket valamilyen speciális téma, és szeretnétek azzal kapcsolatban egy történetet hallani, nyugodtan írjátok meg nekünk a hozzászólásokban, vagy e-mailen, Facebookon, vagy Instagramon is. Az elérhetőségeinket megtalálhatjátok a videó alatti leírásban, ha YouTube-on hallgattok minket, vagy a honlapunkon is. glotters-linguistics.com. Az első epizód Mátyás királyról, a magyarok egyik leghíresebb uralkodójáról szól. Jó szórakozást kívánok nektek! Hajdanán, réges-régen, Magyarországon élt egy király, akinek neve Mátyás volt. Ő volt az a király, aki nem a szokásos királyi dolgokkal foglalkozott. Mátyás király szórakoztatóan más volt, mint a többi király. Volt egy csomó furcsa szokása, ami miatt a népe nagyon szerette. Először is Mátyás király imádott elvegyülni a néppel. Nem mindig viselte a királyi ruháját, néha egyszerűbb ruhában járkált a piacon, mint egy hétköznapi ember. Szerette meghallgatni az emberek történeteit, problémáit és néha még a vicceiket is. De ami igazán különlegessé tette, azok a híres királyi tréfái voltak. Mátyás király híres volt a bolondos, tréfás ötleteiről. Egyszer például egy hatalmas kosarat tett a hátára, és úgy járkált a városban, mintha egy szokásos piacon vásárolgatna. Az emberek csak nevettek és csatlakoztak hozzá. Volt, hogy a király a szokásos trónját sem használta, inkább leült egy padra a parkban, és ott hallgatta az emberek történeteit. Mátyás királynak még egy különleges tulajdonsága volt, szerette a meséket és a legendákat. Gyakran ült le egy jó tűz mellé, és meséket hallgatott a népétől. Olykor maga is kitalált vicces történeteket, amiket aztán szívesen megosztott mindenkivel. De nem csak a tréfák és mesék tették különlegessé Mátyás királyt. Ő volt az uralkodó, aki törődött a kisebb dolgokkal is. Meghallgatta a panaszokat, és igyekezett megoldást találni a problémákra. Néha saját maga is kiment a mezőre vagy az erdőbe, hogy segítsen a gazdáknak vagy az erdésznek. Ezért volt olyan népszerű a népe körében. Mátyás király színes és vidám volt, mint egy jó meseregény. Olyan király, akit nem csak tisztelettel, hanem szeretettel is emlegettek az emberek. A történetei és tréfái az évszázadok során generációról generációra élnek tovább. Aki pedig egyszer a királyi bolondságok között találta magát, az sosem felejtette el Mátyás király nevét és vidám történeteit. Na jó, ez a legenda, de most nézzük a tényeket. Mátyás király, akit más néven Hunyadi Mátyás vagy Corvinus Mátyásként is ismerhetünk, a 15. századi Magyar Királyság egyik legkiemelkedőbb uralkodója volt. Élete és uralkodása történelmi szempontból is gazdag és érdekes. Első Mátyás, vagy más néven Mátyás király, Magyarország és Horvátország királya, Cseh király és Ausztria uralkodó főhercege volt a 15. században. A köznyelvben Korvin Mátyás vagy Igazságos Mátyás néven ismert.
Egyedülálló és színes uralkodása alatt sok mindent elért, és még ma is az egyik legismertebb magyar királynak számít. Mátyás 1443-ban született Kolozsváron, Hunyadi János és Szilágyi Erzsébet fiaként. Apja híres hadvezér volt, és az ifjú Mátyás már fiatalon a politika és a hadviselés világába került. Apja halála után Mátyás került a trónra 1458-ban, de hivatalosan csak 1464-ben koronázták meg királlyá. Mátyás király nem csupán a hadviselésben, hanem a kultúrában is jeleskedett. Híres könyvtára, amelyet Buda várában létesített, az egyik legnagyobb Európában a korában. Ő maga is művelt és jól olvasott ember volt, ami szokatlan volt egy uralkodó számára ebben az időszakban. Uralkodása alatt Mátyás kiemelkedően ügyelt arra, hogy konszolidálja hatalmát. Politikai ügyességével és különféle társadalmi erők kihasználásával sikeresen kialakított koalíciókat, amelyek támogatták az ő uralkodását. Ennek ellenére egyik legnagyobb célját, a fiának, Korvin Jánosnak az öröklését nem sikerült teljesen megvalósítania. Mátyás király politikájára két ellentétes nézet is létezik. Egyesek szerint figyelmen kívül hagyta a török veszélyt, és a katonai erőforrásokat értelmetlen nyugati hódításokra pazarolta. Mások viszont úgy vélik, hogy belátta Magyarország önállóságának korlátait, és nagyobb államhatalom létrehozására törekedett. A személyiségét és uralkodását tekintve megoszlanak a vélemények. Belpolitikai tevékenységének köszönhetően megszilárdította hatalmát, de emellett hatalmas adókat vetett ki az alattvalókra, és néha a beszedett pénzt nem az eredeti célra fordította. Híre jó volt külföldön és belföldön egyaránt, de személyisége és tettei miatt nem mindenki találta szerethetőnek. Mátyás király 1490-ben halt meg Bécsben, és utóda, Korvin János nem tudta folytatni apja kezdeményezéseit. Mátyás király azonban a magyar történelem egyik legkiemelkedőbb alakja maradt, és emlékét sok népmese és történet őrzi. Az epitheton ornans, azaz az igazságos jelző is hozzátartozik nevéhez, és az utókor még mindig vitatkozik az ősi uralkodó politikai és kulturális örökségéről. Mátyás király az európai reneszánsz egyik jelentős alakja, és a magyar történelem egyik legkiemelkedőbb uralkodója. Élete és tettei mély nyomot hagytak a középkori Magyarország történelmében. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, segítsétek munkánkat a lájkotokkal. Írjátok meg, hogy miről szeretnétek hallani a következő részben. Sziasztok!